Sziasztok srácok, ez itt a Magyarország kanapéi második része, és a mai nap nem indult egy nagyon könnyen. Igazából képzeljétek el, hogy ahol ma aludtam volna, nem kaptam választ egészen 2 óráig, hogy akkor készen áll erre az egészre. B-terben nem volt, én ezt utira néztem, és azt mondta, utána kaptam választ, hogy betegség miatt ugye lemondja. Úgyhogy a lényeg. Ezzel nincsen semmi baj, szóval ez megtörténik, ebbe beleszámolunk, meg minden ilyesmi. Egy olyan különleges emberhez fogunk ma ellátogatni a kanapéjára, aki rengeteg történettel tud nektek mesélni, tapasztalatokkal és bátorsággal. Kaptam még korábban tőle egy olyan üzenetet több hónapja, hogy erőt merített belőlem és bátorságot adtam neki az én videóimmal. Így ezáltal most pár napja ugyanúgy rám írt, hogy nyomhatnánk együtt egy kempingezést, és mondtam neki, hogy mi lenne, hogyha meghívnál a kanapédra. Nos, ezben az a furcsa, hogy neki sincsen kanapéja. Szóval, amikor 2 vándor összetalálkozik, és történetet mesél egy közös kanapén, azt fogjátok látni. Úgyhogy menjünk is! Öttyös utca. The next station is Népliget. Szóval itt vagyok már a nyugati pályaudvarra, itt állok egy bolond sziklán, szokásom szerint valami érdekes helyen állok és csinálom a videóimat, amúgy mint mindig, mert egy állat vagyok. Na mindegy, az a lényeg, hogy innen a következő úti cél az Vác, szóval megyek le Vácra, Dunapart, ott fogok elfoglalni a közös kanapénkat, ahol leülhetünk és sztorizhatunk arról, hogy milyen is az életünk. Nekem. Szóval kacaim, itt vagyunk az Itt alszom a kanapén következő adásában. Ez a második rész, Csabival, aki elkísért a mai napra. Szia! Szia! Köszönöm szépen a meghívást, hogy ide... Azért választottunk ilyen kanapét, mert neked van hol lakni? Hát egy őr nincs.
nekem sincs hol laknom, úgyhogy mivel két ilyen vándor alkat vagyunk, vándor lélek vagyunk, és a mai napom úgy alakult, hogy ilyen full totál random, ezért úgy voltam vele, hogy ennek a résznek különlegesnek kell lennie, és Csabi, aki hatalmas utat tett meg, szintén amúgy, szerintem egy megfelelő személy, nem? Remélem. Úgyhogy, ja, úgyhogy köszönöm a meghívást, fogunk valamit zabálni, szóval van ilyen hideg kajánk, meg ilyesmi. Itt vagyunk egy gyönyörű halastónál, amúgy vannak hattyúk. Oké, srácok, szóval az előbb ott a folyóparton, vagy mi volt, a tóparton nem jött össze a forgatás, mert Csabi tesó az lámpalázas lett, és nem akart úgy nagyon kamera előtt beszélni, mert nem volt éppen úgy olyan paszba, úgyhogy én ezt feladtam mára. Én úgy voltam vele, hogy többet én most még azon is elgondolkodtam, hogy az egész sorozatot abba hagyom, mert már 3 nap alatt ketten mondták le, egy valakivel meg nem jött össze, és akkor ez az egész így elbizonytalanított. Aztán utána indítottam egy live-ot TikTokon, és jött egy komment Mózes Bernadettől, illetve mindenki is mondta, hogy de csináld, mert ez kurva jó sorozat, egy nagyon király, meg minden ezért. És jött egy komment, miszerint Mózes Bernadett, hogy itt vagyunk Csabival, mind a ketten amúgy, és megyünk mind a ketten Bernihez aludni, úgyhogy a mai kanapé foglalás az 2 személyre lesz, igaz? Amúgy, de te is fogsz benne szerepelni, hogy mert most már elegem van, hogy már mindig azt mondja, hogy fog benne szerepelni, azt nem fog benne szerepelni amúgy. Fogsz benne szerepelni? Fogok. És azt mondta, hogy erőltettem neki a videót. Igaz ez? Nem. Bernének a busza 10 óra 10 perckor érkezik be a buszállomásra, úgyhogy oda fogunk menni 10 óra 10 percre, és kéne intézni neki valami csokit, vagy valamit. Ja, let's go. Neked ez lesz az első kanapés ott alvásod valahol? Ahogy te nyomod, úgy ilyen. Itt pedig láthatják Vásznak a csendes utcáit. Kukorékolni akartam, de mondom inkább nem. Mert mondom, hogy sétálnak, meg ilyesmi, tiszteletbe tartjuk Vácot, gyerekek, meg azt is, hogy normálisak vagyunk. Mert hogyha nem vagyunk normálisak, akkor senki nem fog befogadni. Nem akarok randalírozni ilyen kakas kukorélálásokkal. Amúgy Vásznak az utcáin, megmondom őszintén. Igazából lenne egy kérdésem amúgy, hogy így mire számítasz így az első kanapé alvásnál, hogy milyen lesz? Fogalmam sincs. Nem tudod? Hát, Nem is gondolkodsz így rajta, hogy köbö? hát remélem túlélem. Hát Biztos, hogy túléled. ki tudja. Persze, hogy túléled, egy fittingmester itt van mellett. Na jó, figyelj, igazából az itt a nagy harc. A Berni azt mondta, hogy nem kell neki semmit venni. Viszont a spanunk inni akar. Igaz? Én nem iszok. Mi? Nem iszok én. De akarsz neki venni bort. Hát most valamit kell venni a vészvendégségbe, nem? Hát vegyünk neki jó, nem zoknit. De hogy nem. Zokni nem jó? Azért vegyünk bort, az kell, az jó vendégségbe. Illik. Vegyünk egy bort. Ja. Miért ajánlasz? Fogalmam sincs. Édes vagy félédes? Száraz vagy miért? Nem tudom. Tényleg nem tudom. Jó, kérdezz már tőlem is valamit. Nem kell átmenni, de mindegy. Mindegy. Te kérdezz már tőlem valamit. De azt. Kérdezz már valamit tőlem, Léci. Várjál, még agyalok rajta. Ilyenkor stresszesz be, én látom már, amikor ilyen valami kell azonnal. Hát mert basszus, én szeretek. Gondolkodni? Na jó van, menjünk, azt meg jó. mindjárt kitalálom. Ne, de közben állítom, és 3-4 másodperc. És akkor most, hogy van, belebeszélek, akkor fog hallatszani normálisan, hang? Igen.
Na, akkor most barátom, akasztjuk a hóhért. Most akkor a kérdés az, hogy honnan jött ez az ötlet, hogy ezt a túrát meg akarod magadnak csinálni, ezt a 100 kanapé Magyarországon? A 100 kanapé kihívás Magyarországon igazából 100 ismeretlen embernél úgy kezdődött, hogy kaptam egy kommentet, ami azt mondta, hogy Magyarországon az emberek nem lesznek olyan befogadóak, mint Törökországban, vagy egyéb országokban. Illetve sokan írták nekem azt kommentbe, meg üzenetben, hogy gyere ide, szívesen elszállásolunk, mert meghívunk hozzánk vendégségbe, és ezt a kettőt így összekapcsolva kitaláltam ezt az ötletet. Amúgy meg, bocsi, hogy hosszú válasz, de Magyarország most úgy érzem, hogy egy kicsit így felélegzett, ami azt jelenti, hogy van egy motiváció, hogy mi jó emberek vagyunk, és hogy ilyen jó Magyarország, meg olyan jó Magyarország. Én ezt a motivációt szeretném hosszabb ideig megtartani, és egy kicsit megmutatni az embereknek azt, hogy amúgy bízhatunk egymásban, és tényleg, hogy van egy olyan közösség itt Magyarországon, akivel érdemes tervezni. Ez szép volt, majdnem elhújtottam a könycseppet. Ja, kösz szépen. Visszatérve a Bernire, nagyon várjuk már a találkozást, de már nem győzzük ezt mondani. Ott egy 500-as. Nagyon erőltetem a kamerát, szerintetek? Szerintem ezeket nem fogjuk belerakni, ezt most csak így... Jó, nagyon átéltem magam, bocsi, amúgy Csabi, ne haragudj, nagyon beleéltem magam a kamerázásba egyébként. De tényleg. És ilyenkor így vissza kell, mert Fittying egyedül szokott menni, tudod? És ezt így magától szokta megkérdezni. Hát szerintem Csabit elvesztettük. Ilyenkor olyan szarul érzem magam. Persze. Szóval hát amúgy látszok jól. Szóval srácok, ez egy olyan sorozat, ami nekem amúgy nagyon sokat számít, és tényleg bele akarok tenni mindent, mert ez egy olyan munka és egy olyan projekt lehet, ami eddig talán a leghatalmasabb. Nem szeretném azt, hogy befutcsoljon, mint bármi egyéb dolog az életembe. Hogyha esetleg nem tudom végigcsinálni, akkor se leszek, ott vigyázz, mert oszlop, hogy akkor se leszek szomorú, meg semmi ilyesmi, mert talán akkor belekezdek valami újabba, de tényleg mindent bele akarok ebbe adni, mert ez most nagyon cool, király, szuper, tuti, zsír. Úgyhogy remélem élvezitek a sót amúgy. Tudjátok, hogy milyen vagyok, hogy néha abba hagyok dolgokat, 99%-ba, de ezen rajta vagyok, hogy ne hagyjam abba. Úgyhogy... Ja. Megyünk most bort venni, végül is arra jutottunk, hogy veszünk a Berninek egy üveg bort. Ja. De ezt úgy vesszük, ezt olyan szándéka, hogy elvárjuk, hogy kinyissa velünk, vagy ezt úgy vesszük, hogy ez neki? Hát nem tudom, majd rajta múlik. Szép volt amúgy. Nice. Jó, most nincsen rajtunk mikrofon meg ilyesmi, de amúgy itt aggódunk azért, hogy lesz a mosás, meg kéne mosni, meg azért fürödni is akarsz, nem? Hát az nyilván. Én is akarok fürdeni amúgy. Hát ja, csak. De lehet, hogy azt hiszi, hogy kint sátrázunk a kertbe. Mi a kertes házban lakik? Mi? Én nem tudom. Amúgy, hogy kertes házban lakik-e? Hát figyelj, most meglátjuk. Mit csináltál? A pizzára. Ráírta a nevünk a pizzára. Nem, mit? Te sütötted? Igen. Akkor ezt meg fogom enni. Már. Jó, de amúgy, szóval... igen, ő itt Berni, ő fogadott minket be mára amúgy, és még hozott nekünk pizzát is, amire ráírtad a nevünket. Igen, ott van. Egy Fittying és társa. Csabit azt még A Csabit azt nem tudta. Csabit nem tudta, nem baj. Tényleg Csabinak hívnak? Azt mondtad Ádám. Mikor mennyi név? Tudod. Na, igen. de hozok én nektek finomat. Na, mit hozom még? Olyan igazi székelyes sem várjalak benneteket. Oda nem mehetek be? De, bejöhetsz. Itt egy nagy, óriás kamera van. Hogy mi? A kamerácskán van. Úristen, ennyi borod van. Az pálinka. Ez áfonya. Az áfonya. Csíki székely áfonya pálinka. Csiki székely áfonya pálinka. Ja, mert igen, a Berni az székely, hogy Csík Szereda, ugye? Így van. Oké, jó. Aztán... A Fittying az nem iszik, főleg nem meló időbe, amúgy. Miért nem? Ez csak így tudod. Ja. De Várj, akkor nem. Na ez, gyerekek. És akkor elkezd csörögni a telefon, nem tudok bozolódva. Te mondta rossz izével. Hát én nem tudom, és én... Én nem magam a terítőt. Nem is értem őt, hogy ilyen referentált helyen nyomod az élőket. Én izével azt keresem, hogy ott hol lehet elbújni, hogy ne lássanak.
Szóval ezek micsodák, és amúgy? Hát katonai képeim misszióból. Úristen, itt micsoda? 5 kilós asztad magad. Igen. Mondjuk itt, igen, itt amerikaiakkal vagyok. Jó, ott bejönni. Igen. És te voltál egyedül lány, szóval mennyire Társaim ritka? nem, voltak azért Voltak még lányok? lányok, igen. Én azt hiszem, amikor én láttam Instán azt a videót talán, amikor hazajöttél, hogy de az nem az? Hogy De. anyukádat hátulról Igen. megölött talán? Igen, vagy megvettem. azt? Na, Igen. durva. Úgyhogy ezt csináltam, poroltós Kicsit voltam. nagyrás is. Igen, a magasságot. A beceneveim az 160 centi, tömör agresszió, Oké. csata chihuahua, mini bulldozer. Ez volt, így hívtad? Igen, ezek voltak a Azt beceneveim. ez tűzszerészúva. Hát nem éppen, de akkor ez tömegoszlatós. Ja! Én tömegoszlató voltam. De nagyon sok infót azért nem adhatok ki. Jó, benne. De- A becenevekkel beérjük szerintem amúgy. Azt Szuper. tetszett? Igen, azt rá voltam. Tudom. Nagyon kemény. És mennyi időt voltál Ez amúgy? már fitnesses Ezt időszak. is ide kidobtad nekünk? Igen. Amúgy bepálinkáltak le, hogy nem ittunk sokat. Szóval voltál akkor fitnessbe is így el voltál így Igen. veszve? Igen, akkor vagy fitness vagy- versenyző voltam. Vagyis hát annak készültem a wellness kategóriában. Megmutathatom így, hogy megfoghatom? Megfoghatod. Keresek itt még képeket. Azért az kemény. Szóval amúgy közben. Ez a... De a nem fűvel. fogom elvenni tőled. De miért? Mert nem. Sose fogom használni. De nem. És akkor dobjam ki? Ne dob ki. Hát de úgy hiszem magammal. De nem áll. De miért? Csabi, Hát mert ez nem. Tehát, hogy... És Ez mi a van, ha még 4000 tudsz, forintba kerül? tudsz benne aludni? De nem fogok már benne aludni. Majd a Matyinak jó lesz. Mennyi időt vagy még itt? Lehet van. Nem, nekem Nem, más színű nem. a csomagolásom. Igen. Igen. Akkor nekem jó van. Egy jó. De- Már ez lehet. Na, mi Hát van van itt még? 1000 milliókért. Most így. Na és mi volt ebbe a Tessék, egy óriás hosszú futásom is volt. 21,34 km? Spártán minden van itt. 7, 8, 10. És mesélj már nekem erről a fitnessről, légy szíves, hogy mennyire vesztél el itt benne a időre, hogy így mennyit vett ki, hogy az mellett dolgoztál, vagy nem dolgoztál? Vagy Ugyanúgy pizza szakács voltam, ez mellett igen, meg esküvőfotós. 11 évig esküvőfotós voltam. Esküvő, fotóztál? 18, igen, Az kemény. esküvőfotósként dolgoztam 11 évig. Aztán Nekem az nagy álmom volt amúgy. tényleg. Igen, én fotós akartam lenni. Én fotós akartam lenni, bocsi, csak... ja, amúgy. Igen, nálad van, de ez jó amúgy. El is felejtettem. Nem tudom, hol van a másik, de ja, fotós akartam lenni. Ide raktad valahova. És Berni, még egy kérdés. Igen. Milyen érzés befogadni két vadidegent? Úgymond. Igazából nem vagytok vadidegenek. Nem tudom, én úgy vagyok vele, hogy jó dolog megismerni új embereket, és ebben semmi, nem tudom, alapból bátor vagyok, szóval most hát na, nem tudom, most zavarba vagyok. Amúgy igen. Zavarba vagy? Akkor ne toljam a kamerán? Nem, amúgy a kamera nem zavar egyébként, hanem az, hogy nem tudom megfogalmazni, hogy ezt nem lehet. Ez úgy. neked is úgy érzed, hogy egy ilyen mérföldkő, vagy valami így át kell Motiváló, amit Motiváló. csináltok, igen, és nekem is ad egyfajta lendületet, hogy igen, ne húzzam, halasszam azokat, amiket akarok csinálni. Mert ugye te Úgyhogy- voltál Balin is amúgy. Igen, teljesen egyedül elutaztam Balira, nulla nyelvtudással még hozzá, úgyhogy már csak az is, hogy ott megismerkedtem külföldi emberekkel, új kultúrát ismertem meg, benne voltam a kultúrában, csatlakoztam, egyesültem az emberekkel, úgyhogy ezt itthon is lehet csinálni magyar emberekkel, csak meg kell ismerni azt az oldalukat, ami a valóság, a valódiság. Meg így minél többet el kell, köszönjük szépen egyébként, meg így minél többet így ugye nyitottnak is kell erre lenni. Igen. Tudod, hogy ugye Abszolút. kapcsolatokon belül is vannak ilyen komfortzónák, nem? Vannak. És akkor ez is most pont egy ilyen szerintem, hogy így, vagy nem? Én tök... Nem tudom, nekem ez most ilyen komfortzóna, vagy nem komfortzóna.
Neki igen. Én úgy vagyok vele, hogy mit ér az élet kalandok nélkül, mert hát élj a jelenben, és éld meg a jelent. Az ajtódon van. Az mindenhol ott van. Az mindenhol ott van, szóval... Az ott is ott van. Élj a jelenben, éld meg a jelent, ott is ott van. Ez ott volt a WC-ben, a főszólatban is. Ott is volt. Igen, azt már amikor... Pont azért, hogy emlékeztessem magam, mert én is hajlamos vagyok azért néha elfelejteni azt, hogy miben is vagyok, mert képes vagyok, vagy hajlamos vagyok előre tervezni, és nem mindig kell. Mert akkor így elsiklik felettem a jelen, és észre se veszem. Ja. Szóval nem kell mindig előre tervezni, hanem csak lenni, létezni, élvezni. Igazából ennyi. Szóval srácok, megfölöttünk. Csabi már az ágyban van. Szóval ezt a kanapét kaptam mára a Dettitől, ugye Berni, de Dettinek hívjuk. Ezt a kis kanapét, ezen fogok aludni. Amúgy rendkívül hálásak vagyunk, hogy ide jöhettünk, és szerintem elég ilyen sorsszerű találkozás volt az egész. Megmondom őszintén, hogy én is sokat tanultam, legfőképpen csendben maradni. most csendben maradtam végig, amúgy most nem pofáztam olyan sokat, nem? Mondom, én beszélek mindig. A Csabi volt most a show, amúgy. Ez az ő találkozása volt leginkább, nem az enyém, szóval itt komoly beszélgetések voltak, amik tök jól hangoztak el. Én egy kívülről szemlélő voltam, és tudtam egy kicsit így a hallgatást gyakorolni, ami elég jó volt, úgyhogy mára eltesszük magunkat, és akkor holnapi nap még jövünk vissza, úgyhogy jó éjszakát. Csing-csing! Oltom a lámpát. Csabi, kész vagy aludni? Kész. Csabi már kész aludni. Akkor szia! Most azt kérdezted tőlem, hogy sima kávé vagy cappuccino. Ez a reggel cappuccino, de ilyen nagyon keményen amúgy, hogy... Figyelj már! Ja, bocsi... Tejhabbal. Barista vagyok neked. Barista? Jó. Nincs kómás fejed amúgy. Vagy de amúgy simán. Jó, tudom, hogy nagyon beletolom az emberek arcába kamerán. Engem nem zavar. Jó, de azt mondta, hogy nem zavar. Amúgy újra mutogatok. Szóval így néz ki a reggeli kávé, amúgy srácok. Tettem már bele cukrot? Nem. De, én már tettem bele cukrot, nem? Nem vagy, de Nem? cukrot tenni. Azt mondtad, hogy nem mehet. Jó. Nem lehet, hogy ezt a te kávéd Egy lesz? smiley kéne csinálnom, de neked ilyen. Fahéjból. De az meg fahéj, de akkor ez már... Én már nem az akarom. tiéd. Tényleg? Igen. Te hogy iszod a kávét? Én így fogom. Én Ugyanígy? így fogom. Igen. Megcsinálom neked, hogy mit tanultam ADHD-s fejjel, úgyhogy egyszer láttam? Csinálj. Jó. Ezt lenyomkodtad ezzel a kupakkal az előbb, ugye? Igen. Ez hát az durva. Sokkal jobban átréselődik a kávénak az íze, nyugodtan lehet erőszakosan. Nem fog válni. Akkor már jó. Na szóval, fölcsavartuk a kávét. Fej minden reggel, minden részben amúgy ilyen a fejjel vágod. Nekem se szokott változni. De mindenki tök jól néz ki amúgy itt korán reggel, nem? Szóval nem az van, mint nézd meg engem. Kis kómás fejem van. Hát az normál. Most amúgy nincsen kómás fej. Hát katona volt, ő már így kell ki az ágyból, tudod, hogy Ja, hát persze. hogy már teljesen kész volt, tudjátok. Na, várj, adjuk neki oda a kávéját, mert már szerintem nagyon szeretné. Kicsit ütöges le. Aha, így le mehet. Aha, nyugodtan. Oké. Hú, ez... De hogy nem raksz a kávé vagy a műzlihez tehet, itt meg iszol tehet hozzá. Hát, mert a műzlihez nem olyan. Annak mellett is. Oké. Még a napi idézet is jön. Amúgy azt a könyvet ki kell nyitnom majd az 52. oldalon. A sima kávéra mész, vagy a duplára? Duplára. Duplára. De jó kérdés volt, ugye? Köszönöm. Ezt a kávét, ezt én csináltam. És most olvasunk amúgy. Itt a kert. Igen. Ez a világod, nem a kerted. Mégis gyógyszerszállítás, záloház, rendőrség. Szerintem...
Az a helyzet, srácok, hogy késésben van a Detti, úgyhogy futás van. Kicsit elidéztünk. És nagyon jó idő van, juhú! Na, itt már búcsúzunk, vagy ott? Jó, szia! Köszi szépen a vendéglátást, amúgy tényleg nagyon-nagyon szia. Juhú! Egy újabb barátság, srácok, itt Magyarországon. Köszönjük szépen a vendéglátást amúgy, köszönjük szépen. És csodás napot amúgy, megyek majd oda, ahol dolgozol. Megyek pizzázni. Írunk, és most követünk amúgy, mint egy sztárt. Gyerünk! Nem tudok ilyen gyorsan futni. Na, szia! Szia! Na, Csabi, helyzetek? Minden fasza. Minden fasza, köszönjük a megtekintést, sziasztok!